Tisztelettel köszöntök mindenkit mai rendkívüli képviselőtestület ülésünkön. Felhívom tisztelt képviselőtársaimnak a figyelmét arra, hogy a napirend módosításaira vonatkozó módosító indítványoknak megfelelően az egyes napirendi pontok előterjesztését megtalálják a képviselő.60.hu internetes oldalon. Megállapítom, hogy határozott képesek vagyunk. A meghívón feltüntetett második napirendi pont után javaslatot teszek a következő napirendi pontra. Előterjesztés a vagyonvédelmi szolgáltatás megrendelése, elnevezési, közbeszerzési eljárás megindításáról. Akkor először kérem, hogy szavazzunk a módosításra. Kilenc ügyennel elfogadtuk, most pedig a módosítással együtt az egész napirendről. Kilenc ügyennel elfogadtuk a napirendet. Első előterjesztésünk a Környezeti és Energetikai Nonprofit Információs Központ kialakítása 60 városában című pályázat keretében informatikai eszközök beszerzése, ellenőrzési közbeszerzési eljárás megindításáról szól. Ez ugye ez a szárazmalom projekt, itt újabb beszerzésről döntünk, informatikai eszközök beszerzéséről döntünk. A projekt az megy, és az első részszáma részteljesítésén már túl is vagyunk. Ezzel kapcsolatosan kérdés. Köszönöm, polgármester úr. Csak annyit szeretnék itt a mai kültestületi ülése kapcsolatban megjegyezni, hogy nem kaptunk anyagot, illetve most a képviselőtársam mondta, hogy fél kettőkor láttam az anyagokat, akkor találtatunk a képviselő.60.hu oldalon, úgyhogy mi nem olyan tudtunk tájékozni, jelenleg is nem tudtunk tájékozni azokra a döntésekről, azokra a határozat előkészítésekről. Ezt azért nehezményezem. Én ma néztem, és ma... Hát én úgy tudom, akkor ez megerősítés nyert, hogy ez fent volt. Köszönöm, polgármester. Ezt délelőtt, igen, ez megérkezett másik két napi rendi pont, amit a bizottságnak jeleztem, hogy szeretnék olvasási szünetet kérni, mert nem volt fent. Egyébként képviselőtársammal annyiban értek egyet, hogy ugye az SMS-ünk azt mondja, hogy az aláírás után azonnal fel kell kerülni, nem minden esetben, sőt, nagyon sok esetben nem kapjuk meg az anyagot időben, és mivel mindannyian dolgozunk, ezért nagyon nehéz felkészülni a képviselőtestület ülésre, de ezt én el tudtam olvasni. Köszönöm. Köszönöm szépen az észrevételt, akkor a jövőben erre jobban oda fogunk figyelni, igyekszünk erre odafigyelni. Jó, az előterjesztéssel kapcsolatosan kérdés van-e? Kérdés nem látok, akkor kérem, hogy szavazzunk. Hat igen, három tartózkodás mellett az előterjesztést elfogadtuk. Következő előterjesztés 60 Barok belvárosa, Kossuth tér, turisztikai attrakciója és szolgáltatásainak fejlesztési című pályázathoz kapcsolódó döntésről szól. Ezen a pályázaton már ugye túl vagyunk, azonban a Hidra Kft. Nem bocsájtotta rendelkezésünkre ezt a bizonyos jótállási biztosítékot. Ennek kapcsán minket meg is büntettek, és most ezt a Praxis Design Kft., illetve a vállalkozó be is fogjuk hajtani. Erről szól ez az előterjesztés. Az összege 373 ezer forint. Ezzel kapcsolatosan kérdés van. Kérdés nem látok, akkor kérem, hogy szavazzunk. Kilenc igen, az előterjesztést elfogadtuk. Következő és egyben utolsó előterjesztésünk, amelyen vagyonvédelmi szolgáltatás megrendelés ellenőrzési közbeszerzési eljárás megindításáról szól. Ezzel kapcsolatosan kérdés. Igen? Köszönöm szépen, polgármester úr, a szót. Én nekem véleményem lenne erről, mert ugye megint érvénytelen volt a meghívásos pályázat. Hogyha nem működik a meghívásos pályázat, akkor miért nem hirdetjük meg ilyet pályázatként ezt? Köszönöm szépen.
összességében arról van szó, hogy valóban akkor nem érkezett pályázó. Most megint neki futunk, és hogyha most sem fog érkezni, akkor én elfogadom a javaslatot. Tehát ugye most majd ezt elindítjuk. Ha valóban nem fog érkezni, akkor én elfogadom a javaslatot, és akkor azt szerint megyünk tovább. Tehát nyilvánvalóan azért valamit ne csináljam belőlük. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Akkor kérem, hogy szavazzunk. Igen, az előterjesztést elfogadtuk. Köszönöm szépen mindenkinek a munkáját.